volt ebbe az egész zenének. Énekelj el, tanár. A sáron. 1. Inkább a klasszikus kellett volna hozzam. 2. Hála Iszrai Tamásnak, aki szégyelte a fazikdobokat elhozni, nem volt dobolás. És 3. Nagyon be vagyok rekedve, úgyhogy elszaktuk a szöveget. Barna Péter! Három neked is van. Először is köszönjük szépen, nagyon ügyesek voltatok. Másodszor, ha a közönség megtapsol, nem mondd el neki a hibáidat, mert lehet, hogy nem vette észre. Szerintem mi? Nem. Ne vettük észre, csak én. Ne vettük észre. Harmadszor pedig reméljük, hogy legközelebb is fogtok nekünk játszani, mert tényleg ügyesek vagytok, ha itt folytatják. Magyaron, aki jön, az mondom, lesz koncert. Ottan kemény felszereléssel. Na, kedves közönség, ez itt a reklám. Ott lesz a dobosunk is, a rendes dobjaival, ne szégyeljen magát. Köszönjük meg szépen! De szép a gitárod, úgyhogy...